Lehet bíztatni őket, fussál, bazd meg! Így áll, így áll, tudod! 2, 3, 4, harangszóra, bazd meg, harangszóra megy, itt az ördög! A 10 meglegyen, tedd le a fejed, ne a Milos tírög! Futás, bazd meg! Ki ne megy a pályáról! Gyerünk! Gyerünk! Készapásra indul, hús! Szurkoljunk a lánynak, bazd meg! Gyerünk meg a nyelje! Vadnak a Béla! Hozzá a forráját már megint. Geci! Béla! Tév ki azt a szart! Futás! Fut a nagy előtt kezd kiborni! Gyerünk, művész úr! Futkodjál, bassz meg! Ami drága, csak egyenesen! Ajjad, elkezd! Hú, van, hogy ka fogják hozni! Kicsi, gyerünk! Kiskakas, bassz meg! Toporos, mint buzi a készfődőbe! Bazd, úgy nézzék, egy kamusos! Felkerik valami! Tudták! Jaj, de van! Oké, idő! Oké, ezt is így fel utána még megy! Hoppá, jó! Még rárakom 30 másodpercet! Jó, így van azt a legjobb időt, így van a kiszakasz csapatot! Gyönyörű volt, bátyám, gratulálok! Ez így ennyi! Ennyi! Köszönöm a szalmákban,